Hát szép, szeles napot mindenkinek, innen Kisperéről kilátóból. Egy igazán szeles hétvégi napot itt a mai napon, és a Tiszatavat PC-ztem be itt a mai napon. Féderbottal, bár ez a szél és ez a carajos hullám, nem tudom, hogy mennyire gátolja majd meg itt a pecát. Kisköre itt a mai célpont, és itt a háttérben elterülő alsó Kisköre, alsó, meg a Tisza alsó fölötti rész. Itt a turbinák fölött gondoltam én, hát ha van itt valami szélcsendesebb szakasz, ahol átmentén lebírok ülni, és nem lesz ekkora orkánerejű dolog. Bár itt kicsit a kamerán lehet, hogy vissza is adja, hogy itt, ahol mutatok, egy kicsit lehet, hogy csendesebb a hely, és egy kicsit szélvédettebb. Hát meglátjuk, hogy sikerül ebből valamit fogni, bár ez a koszos víz, ez nem mindig szokott jó lenni. Egy beütő hidegfrontunk van, és a beütő hidegfront az békés, jó szokott lenni. Magad az oldalon lehet békés, és emiatt gondoltam én ki, hogy azt az egyik hogy itt a szélhelyet, és akkor nézek valami peca helyet itt a háttérben, aztán hát ha valami tiszatavi bajszost elbírok csípni. De szétnézek, aztán jövök vissza. Itt ahogy mondtam is a kilátóból, vagy a Kisköre kilátóból, hogy az ott ugye a turbinákon túl, meg a üzemi hídon túl, ott ugye az alvíz, és itt van egy ilyen versenypálya itt Kiskörén, és ugye ide gondoltam én valahova leülni. Itt van pár hely, ahol kicsit szélvédettebbnek találtam itt a dolgot, szóval itt fogok keresni szerintem egy helyet, és rápróbálok. A szél egy felkavarja a Tiszatavat, az pergetésnél nem szokott jó lenni, de meglátjuk igazából. Kicsit még hideg a víz, szerintem ez a 14-15 fok környéke. Biztos, hogy itt a kövezés véget akadós lesz a terep, mondom, én itt még nem jártam, szóval kicsit úgy a látatlanba, meg az ismeretlenbe vagyok én is. A szél miatt szerintem metód módszer lett, bár én ilyen hosszú előkés, finom, fonott, főzsinóros vegyes haladást is gondoltam bele a dologba, de meglátjuk igazából, hogy mi jön ki belőle, mert itt a szél miatt azért annyira nem lesz egyszerű a játék, de megpróbálok valamit összehozni. Mondom, a Tiszató meg a táj az tényleg szép. Szóval nézzük azokat a halakat, keresek egy helyet, aztán utcú neki pakolok. Na hát meglett a hely. Beszéltem itt egy úrral, amit innen is köszönök, és mondtam is, hogy én nem jártam még erre a videó elején, szóval egy kis fejtágítás jó is volt, és el is mondta itt egy kicsit a vézsűtés, a törést, és találtam egy elég jó szél csendes helyet. El is kezdtem kipakolászni, mindjárt keverem be itt az etetőanyagot. Készültem itt kétféle pecával, és itt a szélcsendes hely véget szerintem mind a kettő módszert kibírom próbálni. Egyik az egy hosszú előkkel lesz kukoricával, a másik meg különböző pop-upokkal, metodos módszer. Az úr is metoddal pecázott, szép bodorkákat emlegetett, szóval kíváncsi vagyok, hogy melyik fog működni, melyik fog halat adni, ha egyáltalán fog-e halat adni. Mondom, szedem össze mindjárt a cájgot, keverem a tápot, aztán utcú neki. Bár az ő elmondása szerint ugye ilyenkor a pont jobban a Bárdi laposban van, meg a különböző poroszlói Kis Tisza és ilyen területeken, de mivel tegnap ő nem fogott ott semmit,
ezért jött ő is ide a Kiskörei részre, és itt egy kicsit ebben a mélyebb szakaszra, ugye itt van egy 3-as víz elől, és az ő elmondása szerint egy 10-es víz 20 méteren felül, ahogy ugye szakad be a rézsű. Szóval pakolok, kíváncsi vagyok a helyre, hogy egyáltalán lesz-e valami hal, aztán meglássuk. Az egyik bot be is van élesítve. Ugye összeraktam ezt, amit már sok ízben használtam. Egy 330-as univerzál, ugye Benzár Féder bot, azon egy 40 g-os metodkosár, rajta a kis csalitüskés előke, amin egy ilyen konkursz twittereket fogok váltogatni. Ez az első bot. Kicsit még hideg a víz itt a tavasszal, és volt még egy zacsi ilyen fekete prokornom, így első ízben ez fog a kosárba kerülni. Itt a metod kosárba. Ez egy fekete kaja, ilyen kukoricabázisú sztori. Első ízben egy fél zacsival, aztán majd látom, hogy ugye milyen lesz a szélhelyzet, és hova meg merre kell elmennem. Bár ami érdekes, és ugye meglepetés volt, még ki se pakoltam itt a peca helyre, és már volt itt 2 halő. Amit még teszek ehhez a fekete kajához, az ilyen Benzár Turbo Strawberry pellet. Hát egy ilyen jó fél kilóhoz első ízben 2 marékkal. Én azt tapasztaltam, hogy bármilyen kis metod kajához jó, hogyha raktok ilyen, hát ugye piros, vagy ebben vagy más esetben ugye sárga színű kis adalékanyagot. Ott is tudja tartani a halat, meg ugye nem baj az, hogyha van valamilyen plusz attraktáns itt a metod kajában. Ugye ezt már tavaly is elmondtam, hogy ez a Procorn először ilyen kicsit ilyen mázgásnak tűnhet majd, de ez egy nagyon jó állagú, ugye ilyen akár metod módszerre, vagy akár bordás kosárba való kaja. Szóval kavarás, beállítom itt a dolgot, egy kicsit hagyom állni, aztán megy be a metod kosár ezzel a Black Procornnal, meg egy ananászos wafterrel. Első ízben ennyi. Ahogy mondtam is, ugye meglepetés volt, hogy itt már halőrökkel találkoztam, ténylegesen bedobás előtt, szóval van ellenőrzés a Tiszatavon. Szerintem majd még pihen egy kicsit és kér egy kis vizet ez a kaja. Nagy a szél, itt majd valamivel letakarom, hogy megmaradjon az állag, de nagyjából itt az ötötőanyag az első ízben ennyi. Aztán ha ezzel kifogyok, vagy ebből kifogyok, akkor hoztam még a Procornnak ugye a sárga verzióját, ugye az édes sweetet, és azzal az édessel itt még, az szokott még jól muzsikálni ugye tavasszal, ezek a kukoricabázisú kaják, szóval remélem, hogy lesz valami jelentkező minél hamarabb itt ezen a metodos sztorin, és addig ugye összeállítom majd a másik botot, ami pedig egy konkurz 330-as bot, és azon pedig hosszú előke és kukorica lesz, pár újdonság musztát horoggal felkínálva, mert hoztam erre a pecára is musztád újdonságokat. Látjátok, ez a bot ennyi. Sima metod. Sima metod, ami egy ilyen, hát ilyen 20 méteres távolságot ajánlottak itt nekem, szóval sima metod, 20 méteren előttem.
és az egyik bot ennyi. Szóval egyik bot bent van, élesítem a másikat, rakom össze a hosszú előkéset, aztán remélem egy izgalmas tiszatavi peca kerekedik ebből ki. Na, még azt is bírtam rakni az első botot, de egy szerintem keszeg már a metodot elvitte. Kíváncsi vagyok, hogy bodri, vagy valami más lesz. Nem nagy hal, de egy DV. Megvan az első tiszatavi halunk. Hát ugye őrájuk számítottam is valamilyen szinten, hogy egy izgalmas, keszeges peca lesz itt, de egy 5 percet kellett rá várni, meg is van az első hal. Hát ha lesz itt még ponty is, menjen minél gyorsabban vissza. De úgy néz ki, hogy nem lesz ez rossz hely. Hát igazán jó kapás volt. Még itt bíbelődök a másik bottal. Hát ez igazán. Merem most már mondani, hogy ez ilyen pontyos, kisebb pontyos volt, de sajnos ez leakadt. Ha ilyen lesz a peca végig, akkor nem fogok panaszkodni. Mert még szerelem a hosszú előkés botot, és már itt 2 kapásom is volt a metódra. Szóval úgy néz ki, nem lesz itt probléma a halakkal. A széllel is szerencsém lesz ebben a kis, hát nem azt mondom, hogy völgy, de ugye a helynek köszönhetően ugye tényleg azon silabizáltam legtöbbet, hogy hova kéne leülni ugye a szélhelyzet véget, és akkor inkább választottam az ismeretlent a szélvédettség miatt. De még most kezdődött a peca, de tényleg lesz itt hal, úgy néz ki. Na, rakom ezt a másik pecát. Úgy néz ki, pörgős lesz ez a peca itt a mai napon. Szerintem keszeg ismét a horgon. De még mindig a másik botot állítom össze. És már itt a kövi hal a horgon. Egy szebbecske keszeg. Szerintem meg is száfolom. Szép dévér. Hát a másik botot még mindig nem állítottam össze. Nem azt mondom, hogy lapár dévér, de ez szerintem a Tiszatavon is szép dévérnek számít már. Bemutatom így hálóval, és utána mehet is vissza. Gyönyörű dévér, mondom, ez volt már szerintem a 4. kapás, és ha ilyen lesz az egész nap, akkor bizony nem lesz itt baj, és még a 2 botos peca is érdekes lesz. Na de horogszabadítás, aztán mehet az útjára. Itt, ahogy mondtam is a videó elején, 2 botot próbálgatok, és 2 módszert próbálgatok, és itt a balos botnak a hosszú előke lesz a lényege, és abból a hosszú előkéből még egy kis tesztet, horogtesztet is akartam csinálni,
ugye megjelent itt a Mustad házatáján egy igazán érdekes a fader vonal, fader és match és finomszerelékes vonal, mert ebben a kis zöld-fekete tasakban kapott helyet, ugye kezdve a short a kistesokkal, mint a Wide Gap Match, ugye ő a match horgászoknak és ilyen úszósoknak egy alternatíva, brutál kis méretekben, akár 18-es méretben, ugye szúnyoglárvához, vagy ugye különböző csontihoz. A Roundman Match, ugye ennek a tesója, ők is brutál kis méretekben, ezek a küszöző, keszegező kis horgok kaptak helyet a szortiban. Ide tartozik még a Match magot, ő is egy nagyon apró, finom szerelékes horog, viszont ami nekem régen nagy kedvencem volt a Gamakatsunál, az megjelent most a Mustadnál is, ez az Orrand Limerick. Ő egy kék színű, ilyen spade horog, ugye lapkás és kék színű, és brutálisan hegyes és vékony testű és húsú horogról beszélünk, mely nekem régen ugye a Gamakatsunál, nem is tudom már a pontos nevét, de ez nagy kedvencem volt, ilyen vékony gidisztás és csont is, és dévéres, finomszerelékes tiszai vadvízi horgászatok során, szóval van ilyen kék horog is újra itt a Mustad Zacsiban. Mondom, régen nekem ez nagyon nagy kedvencem volt, és most szerencsére újra van. Van itt még kisebb, ilyen bronzos, erősebb húsú horog is, mint ez az Old Tornado Fader. Itt is ez már itt a pontyos vonalat erősíti, akár metodozni is ajánlották nekem, szóval metod kosár mellé is ki fogom ezt próbálni. És ugye ennek még egy vastag húsú tesója, a Heavy Fader. Ő is egy ilyen erősebb fader horog, ugye akár 16-os kisméretben is, szóval akár egy szem pellethez fűzve, akár kukoricához vagy csontihoz, ilyen erősebb vadvízi, folyóvízi körülményekhez lesz ez egy jó alternatíva. És akkor eljöttem nem az útcsó, de ahhoz a takhoz, amit én a mai napon fogok itt a Balosboton használni, itt a Tisza tavon, az pedig a Fader Spade horog. Ez a Fader Spade horog ugye hasonló a Limerickhez, viszont ez egy fekete, ilyen, hát fekete black nickel bevonatos horog, ami szintén egy nagyon vékony hússal rendelkezik, szakállas kivitelben, amit én itt a balos botra, a hosszú előkére, az egy szem kukoricához gondoltam itt bekötni és felhelyezni. 8-as méretben, ugye egy sima, ilyen általános féderkosárra szerelékem, ezen egy ilyen, hát egy ilyen 60 centis előke. A 60 centis előke az Grandmax FX Seaguard fluorokarbonból lett most megkötve. Ugye PM másfeles, ez 0,205 mm-es kis előke, mert brutál vékony kis fluoro, és rajta ez a 8-as méretű Fader Spade horog, és ennek a végén pedig, ahogy mondtam is, egy szem ilyen Carp Expert csemege kukorica kerül horog végre, és akkor meglátjuk itt a bodorkákat, dévéreket, kárászokat, és reményeim szerint délutánra a pontyokat is. Volt már mondom 4 kapásom a metodra, szóval nem tudom, hogy engedi-e majd a pálya a 2 botos pecát, mert egyelőre azt mondom, hogy aktív a dolog, és élvezetes a dolog. Ténylegesen úgy is, hogy most vagyok itt ugye először ezen a helyen, és ugye helyismeretem kevésbé volt, és ahhoz képest is azt tudom mondani, hogy van hal, szóval várom itt a pecát, remélem aktív lesz a további része is, aztán remélem tudok még egy pár szép halat, meg
felszerelés beszámolót, meg helybeszámolót rakni itt a peca végére. És volt már beleúszás is, meg ilyen apró kapások is. Ugye mondom, itt a vegyes bodorka, vegyes dévér most itt a cél. Aztán ha van bónusz pontjának, meg örül az ember. Itt a Balosnál meg megtépte 3-szor. Hanem ahogy megy be az etetanyag, ugye próbálok egy epicentrumba pecázni. Szóval ahogy gyűlik itt a kaja is, remélem, hogy délutánra beáll itt a darabosabb hal. Ugye itt a féderkosárba rakom majd a kukoricát is be folyamatosan. Aztán meg van ugye benne ez a piros pellet, szóval remélem valamennyire össze lehet itt állítani a halat. A Balost megint húzza. Amit mondtak a halőrök, hogy itt az Erzsébet-ligeten mindenki már ilyen 2 ponttyal a szákjában csücsül, és érdemes lehetett volna oda is átmenni, de mondom, itt még nem voltam, és így ez a kiskörei tesztpeca is valamennyire mozgatta a fantáziámat. Teljesen parton itt még nem jártam, de csónakból ugye ezt a részt már megpecáztuk, és fogtam én itt jó csukát is. Meg talán még pontyot fogtunk twisterrel is, ugye pergetve, amikor pergettünk. Szóval biztos, hogy kell, hogy legyen itt vegyes hal, meg jó hal, aztán majd nap végére itt körülbelül megint csak pedzegeti a kukoricát, biztos valami kisebb keszeg. És talán meg is van a finombotra az első hal. Aminek sikerült levernie magát. Ez a bot, ez telibe 8-as fonott, és ugye a telibe 8-as fonott miatt ugye kicsit vehemensebb kapásokra számolok majd itt a napon. Aztán ha nem kell nekik a kukorica még ugye a hideg víz miatt, akkor pedig egy kis 20 g-os metódkosárral bedobom ezt a pecát is, de egyelőre itt a finom horoggal tényleg a kukoricát erőltetem. Hát hogyha a dévéren kívül megjelenik itt más hal, aminek a pellet mellett ugye kell a kukorica, és egy kicsit ugye a 2 pecát el lehet egymás mellett különíteni, és különbséget lehet vetni köztük. Egyelőre a metód van nyerésre, de sok van még itt a napból. Feltámadt a szél, és hát nem egyszerűsíti meg a pecát ez a sztori. Elment egy hal, kisebb keszeg volt, karika, nem egyszerű. Próbálkozok még, hát ha délután csendesedik a szél. Utána erejű lett itt a szél. Kapások bár vannak, de ez a szél, ez nagyon megnehezíti a pecát. Ismét szerintem egy szebb dévére horgon.
a Baloson. Na, nem dévér. És a Tiszatóra ő értük. Éri meg kijönni. Meg nekem is célom volt, hogy bizony ezek a gyönyörű bodorkák, amiért ilyenkor megéri tavasszal a Tiszatóra jönni. A kukoricára csábult el az első jelentkező. Jól akadt a horog, látjátok, itt a szájában is egy szem kukorica volt itt a tettes. Gyönyörű bodri, egy fotó, aztán mehet az útjára. Szép dévér. Ez a mai legszebb dévér. Jó lapát dévér. Ez tényleg szép. No, ugye próbálom megmutatni. Kicsit csendesedett a szél, de azért még fújdogál. Maradt le pontyom, viszont egy igazán gyönyörű dévér jelentkezett itt be
a szélső boton. Nem egyszerű a peca, és nem volt egyszerű a nap, de ez egy gyönyörű dévér, azért beköszönt még itt nem sokára a peca végén. Őróla készül egy fotó, aztán mondok itt egy pár dolgot erről a igazán rapszodikus napról. Egy igazán gyönyörű ilyen naplezáró hal lett ez a, hát már lapátdévér, de menjen is vissza Tiszatóba. Hát ő már harcsázni is takaros lett volna. Hát itt az utolsó kosarak egyike, amit dobok most éppen be. Rapszodikus nap volt, és tényleg talán egy negyed óra volt, mikor így alább hagyott a szél, és tudtam normálisan horgászni, még itt a szélvédett hely ellenére is. És bár itt április vége van, mégis nagyon-nagyon cidri volt itt a mai napon, és a szél az a hosszú előkés módszert, meg a kiskosárral való horgászatot nem tette kellemessé és komfortossá. Emiatt a balos konkurz féderbotra is egy 40 g-os metód kosarat raktam föl, itt a nap végén. És így vallattam most a Tiszatavat. 2 pontykapásom volt, meg egy horgon is volt, az itt ment el. A másik az sajnos leakadt fárasztás közben, viszont tényleg szép bodorkát, ténylegesen szép lapát közeli dévért is sikerült fognom, szóval szél ide, szél oda, nem volt ez egy rossz peca, én úgy gondolom. A kaja az tényleg végig ez a turbópellettel, hát úgymond felturbózott, fekete prokon volt. Csalikat váltogattam, ugye volt a csemege kukorica, a baloson hosszú előkén, itt a metodon pedig ezeket a konkurz twistereket cserélgettem, próbálgattam. Itt ami nagyon kijött, hogy felraktam én rengeteg ízt, viszont amit úgy letekertek a dévérek, meg a halak, meg a jobb kapásaim is arra voltak, az mindenképpen csak ez a mangó íz volt. Az ananászra kapásom se volt, sárga csalira, a citromsárgára kapásom se volt, és ténylegesen, ami ennek a pecának most úgy a kulcsa volt, hogy ténylegesen a mangó működött. De valamelyik évben voltam én Poroszlón is, az is egy érdekes peca volt a Kis-Tiszán. Ott ugye pelletféder és metódféder kosárra horgáztam felváltva, és ott is emlékeimben csak ez a mangós twister volt, ami tényleg úgy kirívóan működött, és tényleg az úgy kiemelkedett a többi csali közül. Szóval a mai napban ennyi fért bele. Köszönöm, hogy velem tartottatok, hát most a pontyokat nem fogtuk meg itt a Tiszatavon, de szerintem egy igazán jó peca volt itt a mai napon, egy kis pihenés és relaxanánt. Érdekes víz ez a Tiszató és az élő Tisza része, ide mindig megéri lejönni, mert lehetnek meglepetések, meg szép halak. Na de kövi adásban majd kiderül, hogy mi lesz. Köszi a figyelmet, sziasztok!